16-a van. Nyissunk naptárat. Remélem már vártátok. Én nagyon izgatott vagyok, hogy vajon mit nyithatunk a csármosból először, mint ugye megszokott módon. Nagyon kemény. Piros. Ilyet már kaptunk. Nem baj. No para. Net a 16-os itt. Egész nagy ablak. Kocska. Ez egy nyaklánc lesz, úgy látom. Jó. Haladjunk tovább. Következő színszélyes. Amúgy remélem, hogy tetszik nektek ez a fajta videó, mert már kérdeztem is arra, azt válaszoltátok, hogy igen, ezért csinálom, meg hát azért, mert ugye én is szeretek ilyeneket nézni. Szerintem izgi. Oké. Ez ilyen, tudjátok, pattanásra ilyen kis patch. Pimple patch. Tök jó. Ez amúgy nem egy rossz dolog. Douglas. Kifejezetten mostanság későn szoktam ezeket nyitni. Ezeket a kis kalendáriumokat, de nem azért, mert nincs ezzel kedvem. Most például egy filmet nézek. Rúzs van benne. Na, és ez egy gyönyörű, vörös rúzs, nem adja át a kamera, de sokkal szebb élőbe. Ez gyönyörű. Jó. Következő, tehát egy filmet nézek. Ugye ott tartottam. Úgyhogy így kibontogatjuk a kalendáriumot. Egy horrorfilmet, és amúgy én nem szeretem a horrorokat, de eddig nem tűnik annyira horrornak. Ez egy hableáncsiga. Csodálatos. Mint mondtam, ezért majd ezeket a csigákért majd Vinkidemen tudtok jelentkezni. Jó, gumicukros. Ez egy ilyen. Hello!